Sziasztok, ismét itt vagyunk, vagy itt vagyok, most már ugye egyes szem első szemében beszélek. Lesznek majd mások is, akik bemutatnak termékeket. Most a fluo dolgokról szeretnék egy kicsit bővebben beszélni nektek, hiszen ugye már 3 éve forgalmazok ezeket a termékeket, és most megint egy új termékkel bővült ez a paletta, ezek pedig a fluo etetőanyagok. Ez pedig így néz ki, meg is mutatom a csomagolást. Az egyik, az F2 névre hallgató, egy ilyen tigrismogyoró és kukorica lisztből készülő etetőanyag. Ez egy nagyon intenzív ilyen fluo felhőt képez, inkább hideg vízre ajánljuk, ugye itt a magas szénhidrát tartalma miatt, és van egy másik verzió belőle, ez pedig az F1 névre hallgató etetőanyag, ez pedig egy ilyen erősen hallisztes etetőkaja, ami szintén nagy fluo felhőt képez, és 3 fajta különböző hallisztből tevődik össze. Majd meg fogom mutatni, most van szerencsénk ahhoz, hogy egy tónak a partján ülünk, és itt be fogom mutatni majd ezeket az etetőanyagokat egy barátomnak a segítségével, hogy hogyan néznek ki a vízbe. Aztán, hogyha kis szerencsénk van, akkor még lehet, hogy halat is tudunk fogni, bár ez nem tudom garantálni. És megmutatom, bekeverjük ezt a F2 nevű etetőanyagot. Ez nagyon fontos elmondani, hogy ezt a poralakban lévő festéket tartalmazza maga az etetőanyag, tehát nem kell hozzá semmiféle adalékot adni, tehát nem kell hozzá folyékony adalékot adni, az etetőanyag magától is fogja produkálni ezt a fluo felhőt. Beleöntöm ide a vödörbe, semmi más nem kell hozzá, csak víz. A vizet azt folyamatosan adagoljuk hozzá, és akkor keverjük össze. Még az fontos elmondani, hogy nyugodtan keverhetünk hozzá a Fluo Essence literes folyadékból, akkor még intenzívebb lesz, csak arra az egyre kell vigyázni, hogy a hideg víznél, hogyha hozzáadjuk ezt a Fluo adalékot, ugye az egy ilyen cukorszirup alapú dolog, és akkor az egy picit jobban összeköti az etetőanyagot, tehát nehezebben fog oldódni, ha csak sima vizet használunk, akkor gyorsabban oldódik az etetőanyag. Picit így megmutatom a kamerának, itt már lehet látni, hogy látjátok, hogy ilyen nagyon erős sárga színe van az etetőkajának. És az a lényeg, hogy hagyományos etetőkosaras horgászatnál is lehet használni a method feedernél, a sima feeder technikánál, gyakorlatilag bármire, sőt még a boilis horgászatnál is lehet, hogyha egy sima pasztaolomra rágyúrjuk ezt az etetőanyagot, akkor ott is használható lesz. Most egy feeder technikával, egy method feeder technikával meg fogjuk mutatni azt, hogy hogyan működik ez az etetőanyag, és akkor itt a vízbe lehet majd látni, hogy mennyire intenzív. Hirtelen itt terület mellettem a Kálmán barátom, és akkor ő meg bemutatja, hogy hogyan lehet ezt a method feeder technikát alkalmazni ennél az etetőanyagnál. Légy szíves, Kálmán, akkor mutasd meg itt a nézőknek, hogy hogyan működik ez. Tehát a lényeg az, hogy a nyomóformát megtölti a Kálmán itt az etetőanyaggal, a csalit belehelyezi a közepébe a nyomóformának, belenyomja a kosarat, és egy egyszerű mozdulattal kinyomja belőle, és akkor itt jól látható, hogy igazából a csalit azt teljesen elrejti maga az etetőanyag, és akkor most már csak be kell, hogy dobjuk a szereléket, és meg fogjuk mutatni, hogy hogyan működik ez a vízben, hogy milyen fluo felhőt képez. Ugye nem csak ezek az új fluoreszkáló etetőanyagok vannak, hanem a tavalyi évben kihoztuk a Fluo Essence Sweet Milk Corn pelletet, ez egy gyorsan oldódó kukoricapellet,
amit tudunk használni, akár PVA hálóba töltve, akár az etetésünk mellett egy ilyen kiegészítő etetésként egy boilis etetéshez, vagy egy féderbotos etetéshez is tökéletes. Ugye van a Fluo dip, a Fluo por dip, van egy ilyen literes Fluo locsolónk is, ezt inkább ilyen etetőanyagokhoz használjuk, tehát etetőanyagok ízesítéséhez és igazából megszínezéséhez alkalmas, és létezik egy ilyen Fluo Essence oldódó boilie, amiből többfajta ízesítés van, ugye ez egy hagyományos oldódó boilie, ilyen 16-os, 20-as méretben van vegyesen a dobozba. Ezt leginkább a boilis horgászok használják, de előszeretettel használják a finomszerelékes horgászok is a kisebbeket, tehát a 16-os boilit, hogyha megfaragjátok, akkor akár féderboton is lehet használni. Most, hogy így sikerült bemutatnunk ezt az etetőanyagot, remélem, hogy az elkövetkező horgász szezonban, itt a 2014-es évben nagy sikereket fogtok elérni ezzel az anyaggal, és remélem, hogy legközelebb is velünk tartotok. Sziasztok!